Én Gergőt már egy ideje ismertem, amikor az ikrekről elkezdett beszélni, hogy van ez a lehetőség, illetve ez a megkeresés, hogy válasszák szét őket. Ekkor ez még nagyon távolinak tűnt, de folyamatosan egyre többet beszélt róla, és mondta, hogy majd jönnek Magyarországra. Én így kerültem kapcsolatba velük, amikor megtörtént a szövettágítóknak a behelyezése, akkor én már ott voltam, és utána végigkísértem az egész itthon létüket, az egész töltögetésekkel, lézerezésekkel. Ha össze kéne foglalnom egy-két mondatban, hogy mire emlékszem vissza az ott kintlétről, azt szerintem 3 szóban tudnám összefoglalni. Az első az a profizmus lenne, méghozzá az egésznek a szervezése, hogy ott voltunk, a levezetése, ahogy egymás után mindenki hozzátette a sajátját, akár itthon, akár kint, egyszerűen levezényelve ez nem lehetett volna jobban csinálni. Még úgy is, hogy ez teljesen egy harmadik világbeli országban voltunk. Nagyon sok újdonságban én sem voltam még sose ilyen messze Magyarországtól, pedig már 1-2 helyen jártam. Tehát voltak ott egyéni sajátosságok, voltak, ez a műtéttel kapcsolatban nagyon sok különlegesség volt persze. A második, amit fontosnak tartani kiemelni, az innováció volt, amit ez a műtétsorozat magával hozott, amit talán akár még 20 évvel ezelőtt se lehetett volna megcsinálni. Ehhez tartozik a Hudák doktor által az endovaszkuláris rész, a Valálik doktor által a traktográfia, a Zeiber doktor által a 3D-s modellezés, amúgy feltérképezte, kinyomtatta, hogy Csókai doktor a kezében tartassa az agyakat. Ezeknek elképzelhetetlen lett volna, hogy létrejöjjön ez az egész műtétsorozat. És nem mellékesen azok az újszerű használatai ezeknek a módszereknek, mint például a szövettágítók behelyezése, amit a Gergő csinált, ami plastikai sebészetben egy bevett szokás, de koponyában, hogy ilyet csináljanak, ekkora mértékűt, és ezen kívül még, amit András csinált, egyszerűen nincs rá példa. És ezek mellett vannak azok a kis, akár magyar sajátosságnak mondható különlegességek, mint hogy hogyan választjuk szét az agyakat. És Andrásnak volt az ötlete, hogy egy zsanért szereljünk föl a 2 koponyának az aljára, és hogy folyamatosan a koponyák nyílnak széjjel, a zsanér alul összetartja még, és ezáltal lehet fokról fokra széjjelebb nyitni. A harmadik dolog pedig, ami ehhez kapcsolódik számomra, az alázat. Alázat mind a rendellenesség iránt, amivel ez a két leánygyermek született, alázat a szakma iránt, és alázat egymás iránt. Enélkül ez nem lehetett volna. Itt arra gondolok többek között, hogy amikor azt mondom, hogy alázat egymás iránt, hogy nem mindenki ugyanúgy dolgozott együtt, mint hogy egy csapat része. Itt nem voltak főorvosok, nem voltak műtősnők, nem voltak külön betegszállítók. Itt mindenki a csapat része volt, és amikor le kellett mosni a falakat a műtőben, akkor együtt mosták le, és ugyanúgy mindenki kivette a részét mindegyik részből. Ha haladunk rétegről rétegre, először van a bőr, utána van a bőr alatti szövetek, ami a koponyán nagyon vékony, alatta a csont, és alatta az agyszövet, közt egy kis agyhártya. Ezeknek ebbe a rétegekben kellett végigmenni a szétválasztáshoz. Először ugye fel kellett metszeni a bőrt, ott volt alatta az implantátum, a szövettágító, ezt kivettük, ezek után volt egy csapatcsere, jöttek az idegsebészek, ők csinálták meg a csontnak a szétdarabolását. Először csontablakokat vágtak, azokat a csontokat, amiket kivágtak belőle, azokat eltették. Ebből később történt meg a koponyatetőnek a részleges csontpótlása. És amint kiküldték az a csontdarabok, utána felvágták szépen a koponyát, a koponyacsontot, alulra felhelyezték a zsanért, illetve elkezdődhetett a koponyáknak a szétnyitása, és ezáltal a 2
agynak a szétválasztása. A csontnak a szétvágása egy erre speciális csontfűrésszel történik. Ez a traumatológiában, idegsebészetben egy bevett eszköz. Ez egy gép, ami csak csontot vág, ez ide-oda rotál, és ezáltal a szöveteket, egyéb szöveteket nem szétvágva el lehet vele vágni a csontot, kizárólag a csontot. Még amikor itt Magyarországon történt a szövettágítók beültetése, akkor került megállapításra, hogy az egyik őjüknek a vesefunkció nagyon rossz, szinte nem működnek a veséi. És hogy mégis, hogy felmerült a kérdés, hogy akkor vajon mitől nem lesz veseelégtelen, és hát az volt rá a válasz, hogy mivel mindkettejüknek közös a keringése, az egyik lánynak a két veséje elégséges ahhoz, hogy kifiltrálja, megszűrje a vérét mindkettőjüknek. Ugye ekkor felmerült az a probléma, hogy amikor szét lesznek választva, akkor veseelégtelen lesz az egyik, mivel nem funkcionálnak a veséi, és ezáltal dialízisre, vesepótlókezelésre fog szorulni. Ami aztán nem így lett. Ez egy óriási csoda volt. Ezzel mindenki meglepődött, arra készültünk, hogy vesepótlókezelés a műtét után, közvetlen, és erre nem volt szükség. A kislánynak a veséi csodával határos módon magukhoz tértek. Egyszerűen orvosilag nem tudjuk rá a választ, hogy miért vagy hogyan, de ez egy csoda volt. Jelenleg ugye megtörténtek a lényegi dolgok, a szétválasztás, utána pedig a koponyacsontoknak a beültetése, de mivel azok nem tudnak együtt nőni a gyermekekkel, illetve még a rehabilitáció az egy folyamatos dolog, ezért még rengeteg munka hárul az orvosi csapatra.